Tedd be a másik két golyót is. Magaram. Vedd ki őket, igen. Most mutasd meg, hogy hogy kalapálod bele őket. Hol a kalapácsod? Apáé. Na mutasd meg előbb te, hogy hogy csinálod. Apáé. Apa is egyet? Eltört. Bettike jön? Nem tört el. Apa megragasztotta. Kalapáljad. Apa. Nem, te jössz. A sárgát. Sárgát. És most a? Pirosat. Pirosat, igen. Üss a pirosat is. Pirosat. Pirosat. Zöld. Igen, a zöld hiányzik. Benne van. Benne van, igen. Kapákon. Kalapáljad. Fú, rosszul fogod a kalapácsot most. Úgy. Ügyes vagy. Na még egyszer. Na üss rá még egy nagyot. Üss rá még egy nagyot a pirosra. Pirosra. Ide üss el, cicám. Ide. Kop. Apa, gondoltam. Ennyit kellett volna.